Na, srácok, sziasztok, üdv a csatornán, nagyon ritkán van vlog videó, de úgy gondoltam, hogy erről beszélnem kell. Igazából ma tetőzött bennem egy ilyen lassan felgyülemlő ilyen szartenger a magyar bankokkal kapcsolatban, és ma gondoltam azt, hogy ezt basszus, ezt el kell mondanom nektek, ezt ki kell adnom magamba, hogy ez mi ez az állapot, ami itt van az országban, meg gondolom így mindenhol. Egy az ugye, hogy ránk kerültették ezt az egész nyomorult bankrendszert olyan szinten, hogy ugye megkerülhetetlen, mivel a fizetésedet mindenképp számlára kapod, és ugye nem tudod megoldani, mint régen. Én nekem volt az a... voltam úgy, hogy a fizetésemet az gyakorlatilag ugye belerakták egy borítékba, azt odaadták a kezembe, és akkor az úgy rendelkeztem vele, hogy akartam, oké, hogy az állam ugye az áfába, meg mindenbe ugye az adó be volt ültetve, és akkor ugye onnan szipolyozott minket, hogy idézőjelben fizettük az adót, de legalább nem volt még egy közbelső hivatal, úgymond, mert már szinte hivatal, aki gyakorlatilag lopja a pénzedet. Mert ugye tényleg, ugye őnek átutalják, ő kezeli. Ugye ő kezeli a pénzedet, közeli mondjuk, nem tudom, 3 millió embernek a pénzét, azt a pénzt ugye ő tudja forgatni, ő tud azzal gazdálkodni, azzal tud nyerészkedni, és főleg ugye a lekötött betétekkel, és ezzel keres, és nem elég, hogy ezen keres a te pénzeden, de még ráadásul gyakorlatilag ugye különböző számlavezetési díjakat, meg mindent felszámol, meg mindenre költséget vet ki. Egy jó példát szeretnék mondani, nagyon közel múlt. A nagyon közel múlt az az, hogy egy-két héttel ezelőtt volt egy olyan esemény, hogy a bankomnál voltam benn, és a bankautomata 1000 forintosokba adott le 100 000 forintot nekem. Hát azt el tudjátok képzelni, az egy ilyen kötek pénz volt. Hát, anyád, mondom, úgyis kellett mennem be a bankba. Megkérdeztem tőlük, hogy akkor ezt... Ja, nem ez ügybe mentem be, de mondom, ezt a 100 000 forintot adjál, már érte valami normális azt címletet. És akkor benyögik, hogy 5000 forint az, hogy beváltják a 100 000 forintot nekem, mondjuk 20 000-esre. És ennek a költsége 5000 forintot, erre aztán 5000 forintot számoltak volna fel a gyerekek. És ez nem túlzok, ez így volt. Na jó, oké. Ezt itt zárjuk le, ugye szívják a lóvét, mint az állat, meg még ráadásul keresnek rajta. Oké, kötelezővé tették már, ugye miért ne? Mindenképpen ugye meg kell kapnod. Nem tudom, egyébként lehet, hogy valamilyen szinten meg lehet kerülni, de általában a nagyobb cégeknek, meg a komolyabb cégeknek a többsége nem fizet KP-ba ki, mindenképpen utalás kell, úgyhogy akkor válogathatsz olyan hely közül, ahol esetleg nem tudom, ahol fizetnek, vagy mész el feketén dolgozni. Na de a mai esemény sor, amit így le akartam elmesélni, az pedig úgy volt, hogy bementem én a takarékbankba, gyerekek, hogyha ebbe a takarék szövetkezetbe vagytok, vagy akartok, vagy valamilyen affinitásotok van, hogy ti ide szeretnétek csatlakozni, akkor ne tegyétek meg, ha vagytok benne, akkor húzzatok a francba belőle, mert szörnyű. Egy az, hogy ugye tényleg ilyen nyugdíj közelében lévő idős hölgyek látják el a szerepét a kiszolgáló személyzetnek, és ők intézik ezeket az ügyeket. Bemész egy ilyen helyre, és gyakorlatilag nincs más opció, mint ezekkel próbálkozol, és ma bementem ebbe a takarékbankba. Volt egy ilyen nyugdíj előtti, a Győri takarékbankba, nyugdíj előtti hölgy, aki intézte az ügyeket, volt egy ilyen 5-6 emberes sor, egy emberrel egy fél órát foglalkozott, nagyon-nagyon nyögvenyelősen. Volt egy másik hölgy, ő benn volt a pénztárban, leszelte a körmét, mert gyakorlatilag ugye, ha nem kifizetés vagy befizetés van, akkor ő nem foglalkozik semmivel, ő neki az a feladatköre, ő azzal foglalkozik, és akkor ő el van ott. Ez tipikus gyerekek, abból a régi, tényleg az a takarék szövetkezet, abból a régi kommunista rendszerben megmaradt szövetkezet ez. Ugyanolyan mentalitással dolgoznak ott. Rengeteg rossz tapasztalatom van egyébként, utalások azok mindig sokkal később mennek el, mint más bankoknál, meg mindegy, szörnyű. De ma az így betette a kaput nálam. Takarékbank, ugye, itt van ez, takarékbank. Gondolod, hogy bemész te egy takarékbankba, és akkor ugye meg hozzájutsz a takarékbankba tartott pénzedhez. Bementem a Győri takarékbankba tartott pénzemhez, azért, mert ugye úgy jártam, hogy a bankkártyámat sajnos
elvesztettem. Bementem a takarékbankba, Győrbe, levártam a baromi sok időt, mert az egy nyugdíj közeli hölgy ott szüttyögött az emberekkel fél órát darabjával. Onnan megyek a pulthoz, és mondom neki, hogy ja, és a pénztárosnál nem vehetsz bele pénzt, először ugye a másik hölgyel kell beszélned, és ő indítja el a tranzakciót, ami miatt kiveheted a pénzt. Végig vártam a soromat, oda megyek a pulthoz, ott voltak az okirataim, minden, és mondtam neki, hogy pénzt szeretnék levenni, mert takarékbankos vagyok. Jó. Mint kiderült, ugye ez, nem tudom, eddig tartott nekem ez az egész procedúra ott bent. Mint kiderült, nem tudom levenni a győri takarékbankba én a pénzemet, nem nyúlhatok hozzá, sőt, semmit nem tudnak csinálni az én számláimmal, mert én nem a győri takarékbankba vagyok, nem oda regisztráltam, nem ott van a számlám, gyakorlatilag nem ott van a számlám, nem a takarék, nem a győri takarékba, hanem a zalai takarék szövetkezetben van a számlám, és ők, nekik nincs hátjárás. Gyerekek, az egyik, a győri takarék, meg a zalai takarék, meg a vasi, meg a rosszabb tudja milyen, nincsen átjárás a bankfiókok között semmilyen szinte. Gyakorlatilag nem tudsz pénzt felvenni a 100 km-re odébb lévő takarék szövetkezetbe, vagy takarék bankba, a saját számlára, mert nem látják a számlát. Ezek egy ilyen el vannak szeparálva, külön vannak ezek a takarék bankok. És akkor itt, amikor nézed a hirdetést, akkor nem mondják ott a hirdetésben, mert folyamatosan reklámozzák, hogy ember, ne nyiss el takarékbank számlát, mert nem fogod tudni levenni még a szomszéd városba se a pénzedet. Meg nem fogsz hozzáférni az adatait, nem tudsz mit csinálni. És akkor nem nagyon voltam ideges. Kijöttem ebből a szövetkezet, mondom, most viccel velem, mondom, bejövök a takarékbankba, és nem férek hozzá a számlámhoz, mert nem itt kötöttem a izét, hanem egy megyével odébb. És mondta, hogy sajnálom, hát ez nincsen átjárás. Mondom, mi nincs átjárás? Mondom, hol? Ez olyan, mintha az OTP-nek az egyik fiókja meg a másik fiókja között nem tudná megnézni. Hát egy nyomorult netbankkal meg lehet oldani. Hát nincs egy olyan rendszer, nem tudnak egy olyan rendszert, számítógépes rendszert kiépíteni 21. században, hogy látják egymásnak az adatait. Ha mindegy, iszonyatosan ideges voltam. Mondom, jó, mondom, ez valami vicc. Mondta, nem vicc. Jó, kimentem. Szerettem volna meg, egy az, hogy szerettem volna letiltani a kártyámat. Hát azt ugye itt nem tettem meg, mert fingójuk sincs, hogy én ki vagyok. Mert egy tudom, hogy arcról ismerik meg az embereket szerintem, vagy nem tudom. Mindegy, mondom, felhívom azt a takarékszövetkezetet, pontosan azt a takarékszövetkezetet, ahol engem személyesen ismernek, pacsán. De úgy ismernek, hogy bemegyek, és akkor én tőlem nem kérnek papírt, mert tudják, hogy én vagyok az Attila. És Attila, oké, már egyből nézik, mindent csinálnak. Felhívom, mondom, hogy letiltas, nem tudsz más csinálni. Mondom, felhívom, letiltatom a kártyámat, meg megkérdezem, mitől mennyi van a számlám, ilyesmit lebeszélnék velük. Felhívom, kérjem a telefonos jelszót. Mondom, milyen telefonos jelszót? Mondom, nincs telefonos jelszó, mondom, én... Előtte hónapban is beszéltem velük telefonon, más ügyben, nem volt telefonos jelszó, engem nem értesítettek semmilyen telefonos jelszóra. Nekem a telefonszámom a szerződésben le van írva, egy értesítési szám, én arról hívom őket, meg esetleg akármilyen adatomat, az összes minden pici szaros adatomat, még az mindent meg tudok mondani, de akkor se... Nem tudod lekérni, és nem az, hogy izét kérek, hogy én utaljak magamnak pénzt, hanem csak annyira vagyok kíváncsi, hogy megjött-e a lóvé a számlámra, vagy nem jött meg a lóvé a számra, ennyit mondjanak, vagy tiltsák le a nyomorult kártyámat. És nem, és mondta, hogy telefon, mondom, azt honnan szerezzek, ez bejöjjön be. Mondom, most voltam, hogy izét, mit tudom én milyen, Győri takarék, az nem jó. Jöjjön ide, izébe, pacsony 8761-es, mit tudom én, milyen takarék szövetkezet, ott tudja megcsinálni az adat, mert ott kötötte ezeket a mocskokat. Hát mondom, ember, mondom, ez a 21. század. Akkor, fú, mi is volt? Hát, gyakorlatilag már olyan szinten voltam, inkább kinyomtam a telefont, és utána mondtam el a kurva anyádat, mint hogy belemondjam neki a telefonba, mert ugye azért, hogy én most ezt meg tudjam csinálni, ezért utazhatok 320 km nekik,
Semmiért, azért bazd meg, mert hogyha például KNTH-s lennék, akkor nem lenne ilyen gond, mert kukutyimba is föl tudom venni a pénzemet, meg akkor is tudom intézni az ügyeimet. Nem egy ilyen nyomorult, én nem, és nem a komcsi rendszert akarom szidni, mert én szerettem azt a rendszert, ez a komcsi rendszerből való szutyok, nyomorult szar, amit banknak neveznek takarék szövetkezet néven, amikor annyit nem tudnak megcsinálni, hogy basszus, egyik számlát, vagy egyik takarékból a másik takarék szövetkezetbe lássák egymás számláit. Mert nem azt kértem, hogy esetleg pegyenek le pénzt, vagy akármi, hanem csak nézzék meg nekem, hogy rájött-e a pénz, nem jött-e rá a pénz. Semmit, fogalmuk sincs, gyerekek, nem tudják megoldani. 21. században, amikor csak egy számítógépes rendszerbe telik, amik, nem tudom, ez a rendszer, ez az OTP-nél meg a KNTH-nál szerintem a 1990-ben megvolt. Ilyen 20-30 éve gyerekekhez működik ez a rendszer, mindenhol ennél a nyomorult szarnál meg nem működik. És ez az egyetlen egy ilyen bank, csak ezt nem reklámozzák, ugye a reklámjaikban ezt nem mondják, hogy ilyen retardáltak vagyunk, meg a jó, én nem bántam a nyugdíjasokat, meg nem bántam az öregeket, de basszus, hát ott vártak 6-7 gyerekek ebbe a Győri Takarék Szövetkezetbe, és az összesnek rá volt írva az arcára, hogy mit keres itt ez a nő, aki bennül abba a izébe, pultba, és fogalma sincs, mit csinál. Mindegy, gyerekek, gondoltam, én ezt nem tudom, legszívesebben én ilyenkor ugye bemennék abba a takarékszövetkezetbe, az a baj, nem érsz el semmit, sehol nem érsz el semmit. Bemész abba a takarékszövetkezetbe, hogy rájuk borítanád az asztalt, vagy elmondanád annak a nőnek, hogy te olyan hülye vagy az egészhez, mint az állat, meg ez az egész kócerája, ami itt létezik bank néven, ez egy vicc basszus, vagy nyugaton voltak ilyen bankok, hogy külön városba külön izé volt fiók, és akkor nem tudtad kivenni a másikba, hogy oda kellett visszamenni. És akkor ez bank, és ez, én ennek látom a reklámja a gyerekek. Hát valaki bevonzanak ezek, ilyen emberek, mint engem is, ilyen bankok. Na jó van, és ezt a videót szerintem most lesz ideje abba hagynom, mert én ma kezd elgurulni a gyógyszer, hogy kezdem felidézni, hogy pontosan mik történtek, mert ott tényleg az a szituáció, amikor ott vársz iszonyat sokat, egy baromi sokat, és akkor a nő ilyen, szinte ilyen, fapofával, vagy nem is fapofával, hanem ilyen mosolyogva közli, hogy hát persze, hogy nem látják a másik városnak a izét. Hát tényleg mi ez a, vagy nyugat, vagy mi ez, még a kommunista rendszerben is talán jobb volt, nem tudom, mit akarnak ezek, hallod. Na jó van. Úgyhogy valaki takarékba akar menni, és látja a reklámot, és nagyon kecsegtető az az ajánlat. Ne menjél vagy a takarékbankba, mert ez egy szar. Sziasztok!